Sziasztok, én Dragonfanhu vagyok, és ezen a YouTube csatornán a sárkányokkal fogunk foglalkozni. Jelenleg egy fanfiction-t írok, az egy másik világban címmel, ami ugyebár arról szól, hogy van egy ember, Gálér, aki ugye a mai világban él, és, és őt elragadja egy éjfúria, elviszi Iban szigetre, és hát ott úgy megtanul sárkánylovasnak lenni. Um, nos, először is szeretnék azért bemutatkozni, 16 éves vagyok, gimnazista, kollégista, fanfiction író, így, ha már mondtam. Egyik hobbim magán ez az írás, de nagyon szeretek például könyveket olvasni. Olvastam az Örökség technológiát, az Jelzőkiadó trilógiát, a Vaják könyvsorozatot, az Assassin's Creed könyvsorozatot, az Ineoda Sejkönyvet könyvsorozatot is elkezdem olvasni, amit megkapom. És még majd a Trónok harca sorozatot olvasom. Most inkább az Ineoda Sejkönyvet, illetve a Trónok harca van úgy, amire úgy rá vagyok kattanva. Mondhatni. Filmeknél ugyebár az Inneved a sárkányodat, egy-kettő sorozat, kisfilmek, azt mennyi van. És a Trónokharca sorozatot nézem leginkább. De amúgy nagyon szeretem a DreamWorks alkotásait, meg így néhány Disney filmet is. Számítógépes játékoknál a Witcher, Assassin's Creed, a League of Legends, majd fogok a Heroes of the Storm-ozni, Warcraft 3. Nagyjából ennyi, amivel úgy gyakrabban játszom. Ja, és a Skyrim. Xboxon pedig játszom még az Inneved a Sejkönyvet egy-kettővel, zárójelben az egy nekem kicsit jobban tetszett, mint a kettő, zárójel bezárva. És hát nagyon másra nem úgy, amikkel gépen is egy-kettővel, meg még néha egy amivel, Star Wars-szal vagy ilyesmivel. Igazából, hogy mik lesznek a csatornán, elnézést, kicsit megrögfázom. A csatornán lesz blogról ilyen blogajánló, ez egy videó, vagy talán kettőben, majd meglátom még. Fanfiction ajánló, hát, meg próbálok összerakni zenés videókat, meg még lesz még egy-kettő dolog így ilyen random valami, amihez éppen úgy kedvem, időm, energiám, kapacitásom, ilyesmi van. Igazából remélem majd tetszeni fognak a videóim, a történetem. Tervben van, hogy egy blogot is indítok, amin igazából csak a történethez meg úgy néha egy személyes bejegyzés. És nagyjából ennyi. Még magamhoz hozzátenném azt, hogy angol tudásom vacak, ugyanis, most csak egy példát, már most nem, de volt egy idő, nem is olyan rég, amikor a ruha többes számát angolul úgy mondtam, hogy clutches. És most, hogy elég időt hagytam, hogy kirölgjétek magatokat, vagy nem, még várok egy kicsit. Na jó, ennek most elégnek kell lennie, tehát kirögtétek magatokat. Rajztudásom, rajzolni nem tudok. Pácika sárkány. Eznek hogy néz már ki? Nem is tudok belgondolni. Még nem próbáltam már rajzolni sárkány. Nem mernénk felmálni. Videószerkesztési tehetségem nem vagyok a legjobb, de elég időt szánok rá, akkor azért össze tudok dobni egy igényesebb videót. Rajzoláshoz ceruzát használok, meg papírt, a videószerkesztéshez meg a Sony Vegas Pro 13 nevű programot, videóimat a Fraps-szel veszem fel, illetve a képszerkesztés sem az igazi nálam, de azért megvan az Adobe Photoshop CS6, hogyha mégis kellene. Tehát
így ennyiből ki is fúltam, mint ahogy így végig gondoltátok. Nincsen tehetségem semmihez, de próbálkozok. Na jó, azért ki tudok találni egy-két dolgot, de ezt sem mondom tehetségnek, mert most az, hogy kitálom, azt más is tudja. Ez nem ilyen. Na de mindegy, hamarosan jön az első videóm, amiben a történeteimről fogok beszélni. Ezt fogja követni a fanfiction-ös ajánlásaim, illetve a blog ajánlásaim. És most rendják, és írom tovább a folytatásomat. Utolsó zárójel. Ez egy kicsit hosszabb rész lesz, meg kicsit karácsonyos. Jó olvasást kívánok a mások, illetve a saját történeteimhez, illetve mások blogjához is. És mindenkinek sárkányokkal teli szép napokat, és szép karácsonyt, és sikerekben gazdag új